4,5 milliárd forint az átlátszó.hu információi szerint ennyit keresett az Eiffel Palace irodaház felújításán, azaz offshore hátterű cég, amitől a Nemzeti Bank vásárolta meg az épületet. Matolcsy György, MNB elnököt és Varga Mihály nemzetgazdasági minisztert a Költségvetési Bizottság is megkérdezte volna az utóbbi hónapok jegybanki költekezéseiről, de egyik politikus sem ment el az ülésre. Jó üzlet volt az Eiffel Palace felújítása. Az átlátszó.hu birtokába került részletes költségvetés szerint az offshore hátterű befektetőnek kevesebb mint 31 millió euróba került az Eiffel Palace irodaház megvásárlása és felújítása, amit aztán nettó 45,3 millió euróért vett meg a Magyar Nemzeti Bank. Így 50%-os hasznot, majdnem 15 millió eurós profitot szereztek, ami körülbelül 4,5 milliárd forint. És mivel offshore cégről van szó, a haszon után kevesebb adót kell fizetni, mint Magyarországon. A füvet nyírják a Tiszarofi kastély udvarán. Nem az Eiffel Palace volt az egyetlen ingatlan, amit a Nemzeti Bank megvásárolt. Ezért a kastélyért 415 millió forintot fizetett a Matolcsy György vezette jegybank. Az 1900-ban épült, több mint 2600 négyzetméteres épülethez medence, szauna és pezsgőfürdő is járt. Ezért az 5. kerületi tömbházért 500 millió forintot fizettek. Matolcsy György a közgazdász képzésre is költ, szerinte ugyanis újfajta oktatásra van szükség. Öt alapítványnak 200 milliárd forintot adott, aminek a hozamait az új oktatási programra fordíthatják. Ez látható többség. Ki az, aki nem ért egyet? Igen, ez kisebbség. Sajnálattal állapítom meg. A Költségvetési Bizottság ma újra megpróbálta megkérdezni a jegybank elnökét a költekezésről, a fideszes többség azonban leszavazta a napirendet. Matolcsy György számíthatott erre, el sem ment az ülésre. Hogyha a Gazdasági Bizottság be akarja számoltatni a felügyelő bizottságot vagy a Nemzeti Bank elnökét, akkor a Gazdasági Bizottság megteheti ezt. A bizottság fideszes alelnöke úgy gondolja, a házszabály egyértelművé teszi, hogy a jegybank ügyeit a Gazdasági Bizottságnak kell megvizsgálnia. Az MSZP ezt máshogy látja. A Költségvetési Bizottságnak minden olyan költekezéshez köze van, ami az állami szférában történik, és komoly mértékben érinti a költségvetés bevételeit, vagy kiadásait, vagy az államadósság mértékét. A Gazdasági Bizottság Rogán Antal, a Fidesz frakció vezetője irányítja. A bizottság első ülése szerdán lesz, ekkor döntenek a munkatervről, amiben a Fidesz közleménye szerint szerepel Matolcsy György és Varga Mihály meghallgatása. Az, hogy ez mikor lesz, később derül ki. Az Eiffel Palace Kft. Ügyvezető igazgatója a Portfolio.hu-nak azt mondta, az átlátszóhoz került dokumentum nem teljes, több tétel még hiányzik belőle, ezért több pénzbe került a felújítás, de hogy pontosan mennyibe, üzleti titokra hivatkozva nem árult el. A Magyar Nemzeti Bank pedig azt közölte, az ingatlant az MNB Magyarországi Társaságtól vásárolta, amelynek tulajdonosi háttere rendezett a tulajdonosok egyrészt ingatlanpiaci befektetők, másrészt az Eiffel Palace Kft. Ügyvezetője.